Szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról részvevőket is. Én Batha Tusek János vagyok, mi vagyunk a PPH egyik 10 szintű igazgató házaspárja. Én Batha Tusek Nébolya vagyok, én is szeretettel köszöntöm Önöket. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy a PPH vezetői közül ma mi lehetünk a házigazdák. Nagyon örülünk, hogy megtiszteltek minket jelenlétükkel. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt nálunk mindenki tegezi egymás kortól, nemtől függetlenül. A PPH előtti foglalkozásom ács volt, mára viszont a PPH tanuló csapatszervezés a fő tevékenységem. Gyulán élünk, családi helyzetünk, házasságban élünk. Nekem a civil foglalkozásom kereskedelmit végeztem, és mint a párom már elmondta, mára viszont a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységünk. 27 éve élünk egyre boldogabb házasságban, és van egy 16 éves lányunk. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogság specialista, a szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Mesterünk 37 éve foglalkozik emberekkel, 33 éve van saját szervezési csapata, 31 éve hozta létre a PPH közösséget. Nagyon érdemes odafigyelni, főleg arra tanításaira, amit a jövővel kapcsolatban mond, ugyanis azok mindig úgy szoktak bekövetkezni. Előadunk egy olyan mester, akinek a tudása, képességei és tapasztalatai olyan páratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi a bolygónkon. Ha megnézzük, hogy miben egyedülálló még a mi mesterünk, arra jutunk, hogy az egyetlen személy, akinek a vezetésével 4 különböző területen ért el egy szervezett piacvezető pozíciót úgy, hogy azokból a 2 teljesen ellentétes indítatású tevékenység volt. Mesterünk az egyetlen tanító a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. Ő nem egy olyan tanító, aki úgy akar segíteni az embereken, hogy az élete közben romokban hever. Csak olyan dolgokat tanít, amit használ is a hétköznapokban. 1984 óta Budapesten élt családjával, feleségével Szedlacsik Mariannal, kiegyensúlyozott boldog családi élete van. 2 fiúgyermeket neveltek fel. Élő emberként ő az, aki élet és emberismeret, továbbá a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadására képes ma a bolygónkon. Egyedülállóan közvetlen égi forrásból tanítja az embereket. Neki van legrészletesebb információja bolygószinten legkésőbb 2035-re létrejövő elnyomásmentes szeretett korszakról, az aranykorról. Mesterünk életküldetése, az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek a szeretett korba, az aranykorba. Szeretném megkérni, hogy olyan tartsa meg a mai képzésünket, mesterünk, szervezetünk alapítója és vezetője, Szedlacsik Miklós, mesterkócs. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Mennyire vagy elégedett azzal, ami jelenleg van a világunkban. Ami felé jelenleg a világ halad. Hát ha jó emberek nem tesznek semmit, akkor a világ miért menne jó felé? Nem? Mi is valahogy mondjuk azt látjuk, hogy a mondjuk az EU vezetői, azok jó emberek. Mit tudom én, itt a legfőbb vezetők, mondjuk országvezetők, azok jó emberek. Akkor mondjuk nem hagyják, hogy mit tudom én, Ukrajna békét kössön az oroszokkal. Mondjuk az angol vezetés, vagy az amerikai vezetés nem hagyja. Jó emberek. Mondjuk amikor támogatnak egy háborút. Vajon jó emberek támogatják a háborút? Tehát, hogy egy háború nem maradjon abba. Ezért ugye támogatják vajon, folyamatosan, ezért vajon ők jó emberek? Hát gondoljuk végig. És akkor azt gondolják ugye a milliárdok, mármint az sok milliárd ember, hogy hát tőlük nem függ. Tehát most ha gondoljuk végig, hogyha hagyjuk magunkat elhűíteni, akkor azt csinálnak velünk, amit akarnak. Nem?
a rossz emberek. Tehát, hogyha az emberek, a jó emberek nem tesznek semmit, önmagukért, a saját életükért, a saját jobbulásukért, hanem mindig a hatalomtól várják, hogy jobb legyen nekik, akkor vajon jobb lesz? Hát akkor már jobb lenne, nem? Hát megnézzük a, tudom én mondjuk az elmúlt 100 évet, amire az emberek még történelemben a leginkább visszaemlékeznek. Ami talán legkevésbé van torzítva. Ugye minél jobban megyünk vissza a történelembe, annál nagyobb a feledés, és annál könnyebb eltorzítani azt, azt a tényt, ami volt. Hát gondoljuk végig, a hatalom az mindig azon dolgozott, hogy jó legyen az állampolgárjainak. Hát akkor nem szabad lett volna semmilyen háborúnak lenni, de világháborúknak sem, nem? Ha a hatalom azon dolgozott volna, hogy az állampolgároknak jó legyen. Hát a háborúban csak vesztesek vannak. És elsősorban kik a vesztesek? Hát az állampolgárok, nem? A gazdag emberek nem biztos, hogy veszítenek a háború. Hát ugye, mit tudom én, az amerikai elnöknek a fia, az hatalmas földterületekkel rendelkezik Ukrajnába. Ami azt jelenti, hogy ugye ezt nem szeretné elveszíteni. És hát emögött tehát vannak olyan érdekek, mint a háborúban, hogy megpróbálják elérni azt, hogy ők győzzenek. Hát most gondold végig, milyen blamás lesz, hogy itt támogatja nyakra főre a nyugat Ukrajnát, és akkor Ukrajna elveszíti a háborút. Tehát milyen blamás volt az az oroszoknak, amikor a vietnámi háborút az orosz támogatás által azok a vietnámiak, akiket az oroszok támogattak, azok megnyerték a háborút. Tehát nem a nyugati támogatású vietnámiak nyerték meg a háborút, hanem az oroszok által támogatott vietnámiak nyerték meg a háborút. Tehát ez milyen blamás volt az amerikaiaknak, gondoljátok végig, hogy gyakorlatilag elvesztették a vietnámi háborút. És ez is ilyen blamás lenne, meg lesz, hogyha hiába támogatja a nyugat az ukrajnai háborút, akkor is az oroszok fognak nyerni. Így is, úgy is, amúgy is. Oké? Okay? Tehát miért mondom ezt? Nem nagyon egyszerű. Mert ugye oda nem küldhetnek csapatokat. Küldhetnek szabad csapatokat. De hát a szabad csapatok azok meg egy darabig mennek, aztán utána nem mennek. Tehát az emberek nem mennek meghalni. Tehát amikor tudják azt, hogy oda meghalni mennek, akkor nem mennek. Tehát akkor mennek szabad csapatokban katonák, hogyha tudják, hogy győzhetnek. Tehát oda nem küldhetnek százezreket, pár ezer katonát, vagy 1-2 000 katonát. Még lehet küldeni, aztán utána nem mennek többen, mert nem akarnak meghalni. Gondoljátok végig. Tehát ez nem olyan háború, mint a második világháború volt, vagy az első világháború, hogy mentek mondjuk az amerikai csapatok, aztán felszabadítottak területeket. Itt nem tud ez így működni. Nem tudnak menni az amerikai csapatok, mert akkor rögtön az oroszokkal kerülnek szembe. És akkor az már úgy hívják, hogy világháború. Hát világháborút senki nem akar. Senki. Tehát amikor azt mondják, hogy világháború, az médiai baromság. Meg ugye a vezetők kommunikációja, hogy az embereknek tele legyen a gatyája. Ez erről szól a dolog. Tehát nem arról szól, hogy
hogy valóságban bárki is akar egy világháborút kirobbantani. Tehát itt nem kell attól félni, hogy világháború lesz. Jó, de jó indok a háború mindenre. Hát a háború, ugyanúgy, ahogy a Covid jó indok volt, most a háború jó indok. És akkor így szokták tőlem kérdezni, hogy és várható megint valami hasonló, mint a Covidnál volt? Hát mondom, minek? Mikor ott a háború? Tehát ameddig a háború tart, addig nem valószínű, hogy bármi más lesz mellette. Jó, és hát gondoljuk végig, hogy itt van az ember működése és az élet működése, csak az nem érti, hogy mi történik a világban, aki nem ismeri az ember és az élet működését. Tehát aki ismeri az ember és az élet működését, vagy egyre inkább ismeri, az átlátja, hogy mi lehet és mi nem lehet a jövőben. De hát ugye minél tudatlanabbak az emberek, hát annál jobb. Sőt, ugye az ember úgy működik, hogy még akik okos, értelmes emberek, mert tanultak az ember és az élet működéséről, azokat is, hogyha elrontják nekik a hangulatukat, akkor onnantól kezdve már ők se tudnak gondolkodni. És ők is elkezdenek ugyanúgy működni, mint a tömegek. És csak annyit kell hozzátenni, hogy el kell rontani a hangulatukat az embereknek. Tehát ezen a Földön nem mindenki buta tudatlan, de elérik azt, hogy buta tudatlan hatást keltsen azáltal, mert van egy olyan fajta elmebéli működése, hogyha rossz hangulatú az ember, akkor elfelejti azt, amit tud. A rossz hangulatú ember, tehát gondold végig, egy pánikoló ember nem képes értelmesen gondolkodni. Nincs értelmes gondolkodás. Tehát csak a jó hangulatú emberek tudnak értelmesen gondolkodni. És kik a jó hangulatú emberek? Hát akik legalább érdeklődés hangulati szinten vannak. Tehát akik képesek arra, hogy őszintén mosolyogjanak. Tehát őszintén. Az őszinte mosoly az azt jelenti, hogy képes belenézni barátságosan egy másik ember szemébe. Tehát nem úgy, mint ahogy a félelemben lévő emberek képesek mosolyogni, mert a félelemben lévő ember is képes mosolyogni, úgyhogy nem mer a másik szemébe belenézni, még véletlenül se. Tehát ha belenézel a szemébe, akkor elkapja a pillantását az illető. És nem barátságos a tekintete. Tehát egy félelemben lévő embernek nem barátságos a tekintete. És ugye az a baj, hogy a félelemben lévő ember, annak még van egy olyan működése is, hogy rejtett ellenségeskedik. Nem nyíltan ellenségeskedik, hanem rejtetten ellenségeskedik. Ami azt jelenti, hogy szemedben mosolyog, és hátad mögött meg rosszat mond rólad. Ez rejtett ellenséges. De az azt jelenti, hogy ő egy félelemben lévő ember. Tehát a félelemben lévő embernek egyik ilyen tulajdonsága, hogy rejtett ellenségeskedik. Na most gondold végig, hogy elérik az embereknél ezt, és automatikusan a félelemben lévő ember egy másik emberrel szemben rejtett ellenségeskedik. És az a legrosszabb, mert azt a legnehezebb felismerni, ha nem tanulja valaki azt, hogy kell keresni a barátságos tekintetet a mosoly mögött, és kell keresni azt, hogy ő képes arra, hogy a szemedbe nézzen. Tehát egy mosolygós ember automatikusan az emberek szemébe néz, és nem elnéz mellette, vagy lefelé néz, amikor mosolyog. Oké? Vagy kapkodja a tekintetét ide-oda, miközben mosolyog. Szóval, de ezt, mivel ezt nem tanulják az emberek, nem tudják az emberek, ezáltal
nem tudják, hogy ők hogy működnek, nem tudják, hogy milyen hatásra hogyan működnek, és ezáltal ugye be tudják őket folyásolni. Na most gondoljuk végig, hogy ugye van egy olyan, hogy az emberek pár évvel ezelőtt, nem nagyon régen, féltek egy betegségtől. Ezt úgy hívják, hogy Covid. Oké? Most félnek a háborútól. Jó? De a háborútól nem kell félni, mert nem itt zajlik. A háborútól akkor kellene félni, ha itt zajlana. Oké? Szomszédunkban már volt háború, a balkáni háború, ugye a jugoszláv háború volt, mégsem féltünk. Azért, mert nem úgy propagálták, hogy nekünk van félnivalónk. Most úgy propagálják, hogy van félnivalónk. De ha megnézzük, igazából mi nekünk magyaroknak nincs félnivalónk, mert nem vagyunk túlságosan ellenségesek az oroszokkal. Sőt, ugye próbálunk velük kijönni valamilyen szinten az oroszokkal. Hát vannak olyan országok, amelyik sokkal, de sokkal ellenségesebbek itt Európában az oroszokkal, mint mi. Hát azoknak egy kicsit több félnivalójuk van. Például milyen félnivaló? Hát most gondoljátok végig, hogyha egy, mit tudom én mondjuk, egy országban mondjuk csinálnak olyan fegyvereket kifejezetten, amit utána Ukrajnába küldenek, akkor utána majd ne csodálkozzanak, hogy mondjuk fölrobban az a fegyvergyár. Érted? Amire volt példa, ha utána nézel, tudod mikor volt ez? Amikor az oroszok elfoglalták a Krím-félszigetet. És a csehek elkezdték támogatni az ukránokat, hogy szembeszálljanak az oroszokkal, és akkor az a gyár, amivel ahonnan küldték a fegyvereket, az szépen fölrobbant. Oké? És hát nyilván, hogy egy országban ugye terrortámadás történik, mert ugye rögtön terrortámadásnak nyilvánítják az ilyeneket, terrortámadás történik, hát az azt jelenti, hogy abban meghalhattak civilek is. Hát ott a gyárban lehet, hogy civilek dolgoznak, és fogják, és tudom én, fölrobban a gyár, és meghalnak civilek. De ez nem háború, ez terrortámadás. És ezt megcsinálják simán, bármikor. Hát most gondoljátok végig, az amerikaiak fölrobbantották az olajvezetéket a tenger alatt. Az nem terrortámadás volt? Dehogy nem. De rájuk lehetett bizonyítani? Nem lehetett rájuk bizonyítani. Mit tudom én, mondjuk Európában fölrobbannak a fegyvergyára, terrortámadás következtében, rájuk lehet majd bizonyítani? Az oroszokra? Nem. De megtehetik. És az azt jelenti, hogy akkor bizony ott civilek fognak meghalni. Oké? Okay? Tehát ezt át kellene látni, hogy egy országnak, hogyha háború van, akkor nem szabad semmelyik féllel se szemben ellenségesnek lenni, mert akkor egy célpont. Oké? Okay? Milyen célpont? Hát nyilván olyan célpont, hogy kiiktassanak, semlegesítsenek olyan üzemeket, gyárakat, amik ugye segítik azt a számukra ellenséget. Hát ugye most mondok példát, hogy világos legyen. Tehát ez mostani példa. A francia elnök azt mondta, hogy tehát ez nem politizálás, amit most mondok, hanem ez gyakorlatilag elmondom a tényeket. Tehát a francia elnök azt mondta, hogy ugye katonákat küld
Ukrajnába, de nem háborúzni, hanem a határőrséghez. Tehát a nyugati határnak az őrzéséhez, vagy mit tudom én, milyen határőrzéséhez Ukrajnába. Tehát, hogy a határőröket be lehessen vinni a frontra, el lehessen vinni a frontra. Érted? Tehát, hogy a határőrök azok ne a határt őrizzék, hanem frontra lehessen őket vinni. Na most, erre azt mondták, azt mondta válaszként Putyin, hogy ott, ahol francia érdekeltségek vannak a világban, ne csodálkozzanak, hogy azokkal szemben esetleges barátságtalan támadások fognak történni. Válaszként. Oké? Tehát például azt mondta, hogy ne csodálkozzanak, hogy akkor orosz fegyverekkel fogják támadni a franciákat a világban. Érted? Mert ugye a franciák még mindig birtokolnak olyan területeket, ahol a lakosság már utálja, hogy ott vannak a franciák. Érted? És függetlenek, szabadok akarnak lenni. És akkor nyugodtan meg tudja csinálni azt, hogy oda szállít fegyvereket az ellenállóknak, és akkor harcolnak a franciákkal szemben. Világos? Hála Istennek az sem itt van, hanem a világ különböző pontjai. Tehát azért igazából itt mi biztonságban vagyunk addig, míg a békére törekszünk. Oké? Tehát addig biztonságban vagyunk. Tehát akkor van gond, hogyha mi is EU-s nyomásra elkezdenénk az ukránoknak fegyvereket gyártani. De nem csak fegyvergyártási probléma van, hanem hogyha kiképző táborokat hoznánk létre, azért, hogy kiképezzünk ukrán akárkiket, érted, a háborúba, akik az oroszok ellen harcolnak majd. Tehát itt most mondom, mi viszonylag biztonságban vagyunk azáltal, hogy nem küldünk fegyvereket, nem engedünk ilyen kiképzéseket, hogy ukránokat kiképezzenek, stb. Stb. Max annyit engedünk, hogy átengedjük rajtunk keresztül a dolgokat. Az se túl jó, de valamivel jobb. Na szóval, ezt most miért mondom? Hát azért, mert ugye itt van az a probléma, hogy az embereket félelembe tartják. Na most, egy olyan ember, akit sikerül félelembe tartani, annak megváltozik a működése. Tehát az azt jelenti, hogy egy félelemben lévő ember, az ugye eleve ott kezdődik, mint az imént céloztam rá, menjünk bele egy kicsit, hogyha valakit félelembe tartanak, akkor onnantól is sikerül elérni, hogy félelembe jusson, de miért sikerült elérni, hogy félelembe jusson? Tehát ez úgy működik, hogy minél tudatlanabb egy ember, annál könnyebb őt befolyásolni, manipulálni. Tehát annál hamarabb lesz félelemben. Tehát minél tudatlanabb, annál hamarabb fog félni bármitől. Tehát bármitől. Oké? Minél értelmesebb egy ember, minél eszesebb egy ember, annál inkább átlátja azt, hogy kell-e félni, vagy nem kell félni, vagy mit kell tenni abban a helyzetben, amikor félelmet akarnak vele. Félelme akarják őt taszítani. Jó, tehát ami azt jelenti, hogy képes arra, hogy gondolkodjon. Tehát egy eszes ember, az képes arra, hogy gondolkodjon. Egy tudatlan ember, az nem képes, hanem bármit elhisz. Csak annyit kell veled csinálni, mint az általános iskolában, amikor a tanárnő azt mondta, hogy most rossz dolgot csináltál, akkor írd le ennek 100-szor az ellenkezőjét. És leírta a gyerek 100-szor az ellenkezőjét, és utána biztos, hogy nem csinálta még egyszer azt a rossz dolgot. Mert bement az elméjébe, hogy az egy rossz dolog.
Na most, ezt ugyanígy csinálják velünk. A reklámban neked százszor elmondják, a hírekben százszor elmondják, és te utána elhiszed. Elhiszed, hogy az úgy van. Így működik az emberi elme. És csak annyit kell, hogy mondják, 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 és akkor te fogad és elhiszed. Oké? Tehát az embereknél elérik azt, hogy féljenek, és annak következtében azt is elérik, hogy az ember bénán cselekedjen az életében. A béna cselekvés azt jelenti, hogy hibát hibára halmoz. Kudarcot kudarcra halmoz. Oké? Na most, ennek viszont mi lesz a következménye? Én voltam munkáltató. Pénzintézet vezető voltam a múltban. És több mint 100 alkalmazottam volt egyszerre. És fele akart volna olyan alkalmazottal dolgozni, aki bénán cselekszik az életében. Mert aki bénán cselekszik az életében, az folyamatosan hibázik. Hibát hibára halmoz. A francnak kellett volna olyan munkaerő. Na most, ha elérik az embereknél azt, hogy féljenek, akkor elkezdenek bénán cselekedni az életükben, és a munkahelyükön hibát hibára fognak halmozni, és úgy kirúgják őket, hogy lába sem éri a földet. Majd el akar helyezkedni, de próbaidő alatt olyan hibákat végez, hogy úgy kirúgják őt, hogy a lába se éri a földet. Na most, akkor gondoljátok végig, munkanélkül segély 3 hónapig van, utána nyista, mi lesz ezekkel az emberekkel? Gondolkozz! Mi lesz? Mondom annak, aki tudatlan. Mi lesz veled? Ez lesz. Hagyod magad a tudatlanság miatt befolyásolni, el fogják érni, hogy félj, és úgy ki fognak rúgni a munkahelyedről, hogy porzik utánad az út, érted? Szó szerint. Mert mondom, egy félelemben lévő ember hibát hibára halmoz. Tehát nagyon egyszerű a dolog. Sok évvel ezelőtt mondtam már, hogy a jövő úgy fog alakulni, hogy nincs szükség ennyi alkalmazottra. De ha kirúgják az alkalmazottakat, amikor jól dolgoznak, akkor fellázadnak. De egy félelemben lévő ember nem lázad föl. Az már nincs azon a hangulaton, hogy ő föllázadjon. Világos ez? Egy félelemben lévő emberrel azt csinálnak, amit akarnak. Az nem lázad föl. Egy félelemben lévő ember még tüntetni se megy ki az utcára. Oké? Ami azt jelenti, hogy egyszerűen azt mondják neki, hogy mivel tessék megnézni, hibát hibára halmozott, megszüntetjük a munkaviszonyát. És szépen elmegy. És ez ellen nem lehet perelni. Ha valaki hibát hibára halmoz a munkahelyen, nem mondhatja azt, hogy beperelem a munkáltatómat. Mert kiröhögi a bíróság, érted? Nekem voltak ilyen, tehát nem voltak, volt ilyen perem. Ellenem természetesen, és kiröhögte a bíróság. Szóval lényeg az, hogy gondold végig, hogy el tudják azt érni, félelembe taszítják az embereket, a dolgozók hibát hibára fognak halmozni, és el lehet azt érni, amit én mondtam régen, hogy nincs szükség annyi alkalmazottra, és legálisan, törvényesen ki lehet szépen majd őket rúgdosni. Világos? És akkor megkérdezem tőled, aki nézel, és még nem vagy tanulók, mi lesz veled? Mi lesz veled? És ez nem majd lesz. Hát most van a háború.
A mostról beszélek. Oké? A mostról. Mi lesz veled? És kirúgnak, és utána mondom, elhelyezkedsz nagy nehezen, akkor megint kirúgnak, mert nem fogsz megfelelni a próbaidő alatt. Miből fogsz élni? Jó kérdés. És ezt tömegesen, tehát ma, ha rendesen belennének vezetve a gépesítések, akkor körülbelül 30%-os munkanélküliség lenne. Legalább. Tehát nem ez a hivatalos 4-5% vagy 3-4-5%. Nem annyi, mert ugye 3 hónap után kikerül a munkanélküli bázisból, adatbázisból, és ő már nem munkanélküli 3 hónap után. Csak a 3 hónaposok a munkanélküliek. Most gondold végig, aki 3 hónapos belüli munkanélküli, az a 3-4-5%. Mennyi lehet az, aki azon már túl van? Hát gondoljuk végig, hogy mi lesz az emberekkel. Tehát most gondold végig, egy ember, tehát ugye van két projekt a világban, a fejlett világban. Az egyik projekt, hogy nincs annyi alkalmazottra szükség, közel se. Oké? Ezzel megoldják. A másik, hogy nincs ennyi emberre szükség. Oké? Mert azokra van szükség, akik teljesítenek, termelnek, érted? Azokat, akiket el kell tartani, arra nincs szükség. Ez egy projekt a világban, hogy tiszta és világos legyen. Oké? Nem az én projektem, a gazdagok projektje. Oké? Na most, ezzel a félelembe taszítással el tudják azt érni mind a két projekt beteljesülését. Oké? Az elsőt elmondtam, hogy hogy teszik majd őket nem dolgozóvá. Oké? És az azt jelenti, hogy ha valaki, folytassuk tovább, hogy fog az illető meghalni idő előtt, nagyon egyszerű. Úgyhogy nem kap munkát, a kutyának se kell, nincs rá szükség, nem tud vásárolni, létminimum vagy létminimum alatt él, és azt fogja mondani, hogy teljesen felesleges az életem. Nem kell, hogy megölje magát. Nem. Elég az, hogy mindenféle szenvedélyt összeszed magának. Oké? Okay? Amivel nyírja magát. Oké? Okay? Majd egyre rosszabb és rosszabb hangulatban lesz, már nem félelemben lesz, hanem bánat, depressziós szinten. És a depressziótól már csak egy ugrás, a halál szintje. És ezt gyönyörűen el fogják érni. Nem egyes embereknél, hanem tömegesen. Oké? Okay? Tömegesen. Oké? Okay? És úgy vagyok vele, hogy aki nem eszesedik, megérdemli. Bocs, hogy ezt mondom. Az mind meg fogja érdemelni. Miért? Mert az eszesedés az saját döntés. Oké? Okay? Tehát saját döntés. Mindenkinek van saját akarata, lehet saját akarata, és ezáltal eldöntheti, hogy akar-e eszesedni, vagy sem. Azt mondod, hogy ó, hát te tudsz eszesedni, hát nézegeted a YouTube-ot, Facebook-ot, stb. És ó, hát nagyon okos ember vagy. És teljesen rendben van az összes életterületed? Ezek. Teljesen rendben vannak? Melyiken fogják elérni neked, hogy te féljél? Melyik területen? Hát ami nem úgy működik, ahogy kellene.
Oké? Itt van a munkád is, meg itt van a pénz is. Mondok példát. Itt vagyunk most kicsit távolabb Magyarországtól, és itt gyakorlatilag 3 évig, ahol vagyunk, 3 évig nem működött az idegenforgalom. És ezáltal 3 évre nem volt bevételük azoknak, akik az idegenforgalomból élnek. 3 évig. Tudjátok, mennyien lettek öngyilkosak? Rengetegen, érted? És vajon mennyi olyan halt meg, aki nem öngyilkos lett, hanem ennek következtében depressziós lett, vagy mindenféle betegsége lett, itt tudom, hogy infarktus kapott, agyvérzést kapott, stb. Stb. Nem öngyilkosok lettek. Csak ugye én rengeteg olyan emberrel találkoztam, aki az idegességei miatt, mit tudom én, agyvérzést, sztrókot, szívinfarktust, akármit kapott. Érted? Ami azt jelenti, hogy ezek könnyen elviszik az embert. Tehát egy ember hozzá, azt is megtapasztaltam, hogy hozzászoktak emberek a magas életszínvonalhoz. És utána jócskán lecsökkent az életszínvonal. Rosszabb helyzetbe kerültek sokkal minden tekintetben, mint előtte, mielőtt még jó anyagi helyzetbe kerültek volna. Tehát nem voltak jó anyagi helyzetben, nagyon jó anyagi helyzetbe kerültek, megszokták a jó anyagi helyzetet, visszaestek, csak körülbelül arra a szintre, mint voltak. És sokkal rosszabb helyzetbe kerültek, mind kivétel nélkül. Tehát a jót, azt nagyon könnyű megszokni. És ha onnan azt elveszik, az tragédia, érted? Hiába vissza tudna emlékezni, hát ugyanilyen életszínvonal éltem előtte. De hozzáigazítja az életét egy magas életszínvonalhoz. És ott visszaesnek, az emberek nagy része padlót fog ettől a visszaeséstől. Ráadásul ugye mit csinálnak az emberek? Hát valószínűleg itt is az volt. Hát azok lettek öngyilkosak, meg azok kaptak agyvérzést, meg sztrókot, meg minden. Azáltal, hogy leállt az idegenforgalom 3 évre, azok ugye úgy működtek, hogy... amit akartam mondani. Na mindegy. Szóval a lényeg az, hogy gondold... ja igen, nem rendelkeztek 3 évnyi tartalékkal. Kellett volna. Érted? 3 évnyi tartalékkal rendelkezni. Hogyha egy vasbevételük nincs, én tanítom, tudod mióta? Hát lassan 10 éve tanítom, hogy legyen 3 évnyi tartalékod. Ha bármi van, egy vasbevételed nincs, akkor is legyen tartalékod. És azon az életszínvonalon, amin éltél, akár tovább tud élni. De az a baj, hogy a legtöbb ember az többet költ, mint amennyit kellene. Tehát a legtöbb ember. Tehát a keresetéhez nem igazítja hozzá az élet színvonalát, hanem megpróbál magasabb életszínvonalat mutatni, mint a tényleges jövedelme alapján az életszínvonala megengedni. És így működik mondjuk 10-ből 7-8 család. 10-ből 7-8 család. És ehhez hozzájárul például a hitel. Hol semmi gond, ha nincs elég pénzünk, felveszünk hitelt. Tehát 7-8 család, 10-ből. Tehát mindössze 2-3 család az,
amelyik addig nyújtózkodik, ameddig a takarója ér. Tudjátok, hány könyvet olvastam avval kapcsolatban már? Pozitív könyvet, hogy nyújtózkodj túl a takaródon, hogy az egy nagyon hibás elgondolás, hogy addig nyújtózkodj, ameddig a takaród ér. Hát az összes ilyen pozitív könyvben ezt olvastam. Az összesben, hogy nyújtózkodj tovább, mint a takaródér. Hát ugye vannak ősi bölcsességek, például egy ősi bölcsesség. Marian nagymamája mondta mindig, hogy amikor bőven, akkor szűken. Okay. Ebben a világban ez nem így működik. Amikor bőven, akkor még bővebben. Szóval, és ezáltal az embereknek nem, hogy 3 évnyi tartalékuk nincs, még a legtöbb embernek, a legtöbb családnak 1/2 évnyi tartaléka sincs. Ha sikerül valamilyen tartalékot összegyűjteni, akkor áj, de jó, köthetünk, és akkor elkötik. Oké, ezt csinálják. De hát egy olyan világ, nem a múltban élünk. Tehát a múltban, mit tudom én, anyósomék takarékoskodtak, mit tudom én, hány évig, és utána abból fölépítkeztek. Érted? Építettek egy családi házat. Szóval most már nem ilyen világ van. Tehát az emberek azt csinálják, hogy mintha égetni a kezüket a pénz. Hú, van pénz, költsünk. Oké? Okay. Ez mondom, a családok 10-ből 7-8. Tehát mondhatjuk azt, hogy a családok 3/4. Így működik. Így működik. Ugye nekünk van lehet egy idézőjelben szerencsés helyzetünk, hogy mi mind a ketten a nejemben takarékosak vagyunk. Ő is, én is. Olyan családban nőttünk föl, ahol a takarékosság az egy minta volt. Jó? Hát ahol nem ez volt a minta, hát nehezebb a helyzet. De nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy mindenki gondolkozzon el, mi lesz veled. Ez a háború valószínűleg jó ideig el fog még tartani. Úgyis az oroszok győzni fognak, ez volt biztos. Oké? Okay? De még egy darabig elhúzódik. És az bőven elég lesz neked az 1-2 év, amíg még elhúzódik, legalább 1-2 év, hogy téged tönkre tegyenek. Oké? Okay? Na most, de te azt mondod, hogy ó, hát te tanulsz YouTube, Facebook, stb. Na most, akkor megmondom, hogy 87 óta foglalkozok emberekkel, 91 óta van saját szervezésű csapatom, 93 óta tanítok, vezetek embereket. 93 óta. Több 10 000 emberrel foglalkoztam már. És ezáltal elég nagy tapasztalatom van azzal kapcsolatban, hogy hogyan működnek az emberek. És ez azt jelenti, hogy hát az emberek működésével kapcsolatban nem tudnak nekem meglepetést okozni. Meg az sem, hogy ne tapasztaltam volna meg olyat, hogy kik tudnak egyáltalán fejlődni. Tehát ez olyan, mint hogy te jártál iskolába, és most megkérdezném tőled, hogy akkor jó, akkor beszélj, mit tudom én, mondjuk 3 órát arról, hogy mit tanultál a 8 év alatt. Mondjuk 3 órát. De folyamatosan. Tudni, hogy nem tudnál. Én sem. Hát én sem. Az azt jelenti, hogy itt bement, itt meg kijött. Tehát az emberek simán tanulnak úgy, hogy itt bemegy, itt meg kijön. Engem semmilyen pozitív értelemben nem változtatott meg az általános iskola, meg a középiskola sem. Tehát pozitív értelemben semmit. Tehát ami azt jelenti,
nem tudom, te hogy értékeled magaddal kapcsolatban, de nekem pozitív változást nem idézett elő se az általános iskola, se a középiskola. Én mind a kettőt börtönnek éreztem. Most meg még inkább az. Éppen beszélgettem valakivel, és agyrém, érted? Hogy a gyereknek napközibe kell lennie. Hát ez agyrém, kötelezően. Agyrém, érted? Úgy utáltam a napközit, mint a szart. Bocs, hogy ezt mondom. Szó szerint. Mert engem is irattak napközibe az első két évben. Aztán, de jó volt, hogy tovább nem. És nem voltam tovább napközis. Hát és kiszámoltam, hogy egy szegény, szerencsétlen gyerek, hogy 8 órát van az iskolában, érted? Vagy 7 és fél, 8 óra. Röhely. Röhely, és nem olyan, hogy kér szabadságot, mint a felnőtt, és elmegy szabadságra. Ő nem kérhet szabadságot. Meg jobb kell lenni, érted? Agyrém, amit művelnek a gyerekekkel. Tehát szó szerint. Na most, tehát rám pozitívan nem hatott az iskola. Tehát azt is látom, ugye több ezer tanuló révén, hogy ki mennyit hasznosít a tudásból. Azt látom, hogy akik rendszeresen járnak közösségbe, hát ott látok némi nemű változást. Akik nem járnak, azért se látom, mert nem tapasztalom rajtuk a változást, mert hát nem találkozok velük, tehát nem tudom megállapítani, hogy változnak vagy nem. De én nem látom, vagy nem tudok arról, hogy sokkal jobbá válna az életük. Tehát most gondold végig, pedig ők rendszeresen, szerdán és vasárnaponként tanulnak. Tehát rendszeresen. Na most, te a YouTube-on, ha nézelődsz, nem hiszem, hogy rendszeresen ugyanabban az időben fogsz tanulni. Egy. És milyen közösségben leszel benne? Tehát az ember úgy működik, hogy igazából minták alapján fejlődik. Tehát én ezt magamról is tudom, nekem az nagyon fontos volt, hogy én lássak jó mintákat, és azt mondjam, hogy ha ő meg tudta csinálni, akkor én is. Na most, ilyeneket, aki nem jár közösségbe, hogy fog megcsinálni? Tehát, hogyha én nem láttam volna mintát, jó mintákat, akkor én nem tudtam volna az életemben azokat az eredményeket elérni, mint amit elértem. Tehát, de ahhoz kellett, hogy én közösségben járjak, majd legyen egy saját közösségem. És akkor azt gondolják emberek, hogy ezt közösség nélkül meg tudják csinálni. Közösségben járás nélkül meg tudják csinálni. Tudod, mi vagy? Naív. Ugye én, mint említettem, 93 óta tanítok, vezetek embereket, és 91-től van saját csapatom. Az internet szervezés az úgy a világunkban, Magyarországon, úgy 2010 táján kezdett el begyűrűzni. Tehát 14 éve. Addig direkt marketing alapján, tehát közvetlen beszélgetés alapján értékel az emberek azt, hogy közösségbe legyenek. És bejött az online marketing, és akkor nagyon sokan azt mondták, hogy de jó, nem kell járni. Mert akkor is közösségbe leszek, ha online vagyunk együtt. Ez egy baromság. Figyeld, biztos te tök jól el vagy a feleségeddel, a férjeddel online. Tudni, nem? Hát legalább nem idegesítetek egymást, tudod. Még a látvány se kell egymáson látni. Biztos jó, nem? A gyerekeddel is biztos tök jól el vagy online. Ugye ezt nem gondolod komolyan, hogy az online az helyettesíti a személyes részvételt. Aki azt gondolja, hogy az online
értesíti a személyes részvételt, az borzalmasan tudatlan. Az még ilyennel életében nem foglalkozott. Képzeld el, bennem is volt annak idején 2010-ben egy ilyen, hogy hú, de jó, az online, és milyen jó lesz. Aztán gyorsan rájöttem, hogy ez egy baromság. Nem az online az jó, csak nem arra, hogy közösségbe szervezze az ember. És akkor még kitalálják, hogy a közösségi portálok, jó, Facebook, közösségbe vagyunk. Anyáddal vagy közösségbe, ha nem találkoztok. Jó, mert anyáddal találkozol. Oké? Okay? De azokkal az emberekkel, akikkel sose találkozol, azzal te nem vagy közösségben. Jó, hát és akkor csoportban vagyunk meg. Ebben, abban, abban. Közösen. Jó, és megvan a közösség. Persze, meg. Ó, létrehoztam, láttad már mennyien lájkolták az én közösségemet. Mondják az emberek. Ó, persze, és a saját közösség. És hányan találkoztak? Hát egyes, hát akkor te tudod, mikor vagy közösségben, majd ha az a bizonyos dalol, tudod? Remélem tudjátok, mivel kell, mire gondoltam, P betűvel kezdődik. Szóval lényeg az, hogy gondoljátok végig. Nem így működik. Tehát most ez olyan, mint gondold végig, mint hogyha te beteg lennél, és ki kellene műteni belőled valamit, és akkor azt mondod, ah, nem kell nekem orvos, majd én kiműtöm magamból. Érted? Ez pont ugyanilyen. Nem kell kórház, semmi nem kell, majd otthon megcsinálom. Na, majd legfeljebb a nejemben segít, vagy a férjem, érted? És akkor ketten megcsináljuk a műtétet otthon. Nem, ez nem így működik. Nem így működik. Tehát úgy működik, hogy mindenek megvan a helye. Ha az ember fejlődni akar, akkor igazából minták nélkül soha nem fog fejlődni. Soha. És ugye az nem minta, hogy ó, ott van a neten, ott az egy szuper minta lesz, érted? Ott, mert hát ő is, én is megcsinálom azt, amit a neten megcsinál. Hányszor találkoztál vele? Egyszer sem. Honnan tudod, hogy ő olyan valóságban? Honnan tudod? Hát, mit tudom én, ez olyan, mint a valaki lát egy színészt, jó szerepben, és akkor ott kedvenc színészem. Aztán utána látsz egy másik színészt, aki nagyon rossz szerepet játszik, tehát maga a szerep rossz, nem az ő játéka rossz, a szerep rossz. Tehát mondjuk egy nagyon negatív szerepet vállalt, és akkor azt mondod, na én ezt a színészt utálom. De lehet, hogy az a színész, amelyik a rossz szerepet játszotta, az egy sokkal jobb ember, mint az, aki a jó szerepet játszó színész volt. Érted? És sokkal jobban rendben van az élete. Hát akkor tudod meg, hogy milyen egy ember, ha tudsz vele találkozni. Ha nem találkozol vele, honnan tudod, hogy milyen? Honnan tudod, milyen lesz veled személyesen, ha sose találkozol vele? Sehonnan. Hát a közösség. Hát az emberi világ arra épül. Miért lettek először ugye törzsek? Mert közösségbe akartak verődni az emberek. Utána miért lettek falvak? Mert közösségbe akartak verődni az emberek, érted? Miért lettek városok? Közösségbe legyenek az emberek. Jó, az elsősorban ugye a települések azért lettek, hogy biztonságot adjon az embereknek. De hát nem csak biztonságot tud adni, hanem együttműködést. Vagy a mai világban nem kell biztonság. Például nem kell az anyagi biztonság. Hát soha mióta én az eszemet tudom, nem kellett ennyire az anyagi biztonság, mint most. És neked garantáld az anyagi biztonságod a jövőben. Garantáld olyan tevékenységed, amire szükség lesz 5 év múlva is, meg 10 év múlva is. Garantáld. Itt nálunk, amit csinálunk, az garantált, hogy arra szükség lesz. Nem csak most, hanem a jövőben is, és nem csak pár embernek, hanem
igen-igen sok embernek. Ami azt jelenti, hogy nem csak azt tudjuk nyújtani, hogy egy közösségbe kerül, hanem hogy anyagi biztonságba kerül, sőt, anyagi függetlenségbe kerül. Hogy milyen formában, gyere, nézd be abba, hogy mit csinál, mondjuk 3 hónapra. Nézd bele, és akkor a képzésekben megkapod azokat az információkat, hogy ezeket hogy tudod megvalósítani. És hogy valósítják meg azok az emberek, akik már ezt megcsinálták. Vagy éppen afelé tartanak, hogy megcsinálják. Úgyhogy gondold végig, hogy milyen jövőt akarsz magadnak, meg a családodnak. Vagy létrehozol magadnak egy biztonságot, családodnak is. Ugye ez egy olyan tevékenység, most gondold végig, ha alkalmazott vagy bárhol, egy tevékenységet tudtok végezni? Nagyon ritka, hogy az tevékenységük az alkalmazottaknak, párba lévő embereknek összekapcsolódjon. Tehát ez szinte nincs is. Akkor, ha mondjuk vállalkozó, hány olyan vállalkozóval találkoztam már életemben, akinek a párja nem volt benne a vállalkozásban. És a párja az itt alkalmazottként él tovább. Vagy olyan, hogy neki külön vállalkozása volt. Mi a nejemmel? Tudod, mikor volt utoljára a nejemnek munkahelye? Azt mondja, hogy 1987-ben. Oké? Tehát azóta gyakorlatilag közös tevékenységet végzünk. Tehát ő kisebb-nagyobb mértékben régen is támogatta az én munkáimat, most már nagy teljes válszélességgel, ugye már egy jó ideje, lassan 20 éve teljes válszélességgel támogatja, érted? És ez a normális. Hát gondold végig, a világ azért fejlődött, azért is fejlődött, mert a családok azok azonos tevékenységet végeztek. Tehát a férfeleség besegített egymásnak. Oké? És ezt szétverték. Nem veszed észre, hogy szétverték? Nem veszed észre, hogy otthon nincs közös téma? A közös témád olyan, ami egy métert nem visznek el, visz előre, érted? Az a közös témátok. Ami által egy métert nem haladsz előre. Hát a közös téma az, ami előrébb visz. És ha az embernek van egy közös vállalkozása a párjával, akkor tudnak arról beszélni, ami a vállalkozás érdeke, érted? És a vállalkozást előrevívő, egy vállalkozást azért kell előrevinni, hogy nőjön a bevétel. Oké? Elsősorban természetesen. És van közös téma. És ezt az emberek nem csinálják. Nincs közös téma, teljesen más csinálnak, érted? És utána egy idő után nincs miről beszélni a pároknak. Tudod, hány párkapcsolatot javítottam már meg életemben? Nem is tudom, meg elég lenne megszámolni. Érted? Hány párkapcsolat? Tehát nem sikerült megjavítani, olyan is volt persze. Mert nem akartak változni, és nem is változtak, és utána szét is mentek. És tudod, mi volt a legnagyobb probléma a párkapcsolatokban? Hogy gyakorlatilag nem volt közös téma. Hát egy párkapcsolatot, kis tanítás, 3 dolog tart össze. Nem baj, módszer úgy sincs benne. Azt mondja, a közös családi fészek felépítése. Hát általában az emberek ma a közös családi fészket nem 50 évig csinálják. Ezáltal a közös családi fészek felépítés, mint téma, nem lesz 50 éven keresztül.
Akkor a másik a közös gyereknevelés. Hát ez is borul abban a világban, ahol én gyerekem, te gyereked, és lehet, hogy nincs is közös gyerek. Az én gyerekem, te gyerekem az legfeljebb vitát gerjeszt, a közös gyerek is sok esetben, mert a párkapcsolatnál. Ezt is látom, ha nincs tudás, akkor a közös gyereknevelés is vitát gerjeszt, mint például a szüleimnél is. A közös gyerek, én voltam az egyetlen közös gyerek, nem volt más nekik, csak ugye egyke, és én rengetegszer láttam, hogy rajtam veszekedtek. Tehát miattam veszekedtek. Tehát mert nem értettek egyet a nevelésben. Oké? Okay? Tehát ők általában az én nevelésemben abszolút nem értettek egyet. És ezáltal ezzel rengeteget veszekedtek. Tehát, de közös téma. Tehát a második, ugye a közös gyereknevelés az, ami hozhat közös témát, ha jól csinálják, és nem veszekedés van belőle. Mondom, ha jól csinálják. A harmadik pedig a közös vállalkozás. A közös tevékenység. Nem az a tevékenység, hogy megyünk közösen nyaralni. Jó, hát akkor nyaraljatok rendszeresen. Tehát ami nem rendszeresen, állandóan. Menjetek állandóan nyaralni, és úgy legatyásodsz, hogy belegebedsz, érted? Mert a rendszeres nyaralás, vagyis nem állandó nyaralás, bazi sok pénzbe kerül. Jó, tehát nem ez a megoldás. Mi a megoldás? Közös vállalkozás. És milyen közös vállalkozást akarsz vele csinálni, ahol a jövőre nézve is biztos az, hogy az üzleti dolog az futni fog 10 év múlva és 20 év múlva is akármikor, és mi a biztosíték arra, hogy lesz rá kellő igény. Érted? Sőt, akár egyre nagyobb igény. Mi a biztosíték abban a bármilyen vállalkozásban? Amit mi csinálunk, azzal megmentjük az emberiséget, mondj még egy tevékenységet, ami arról szól, hogy megmentjük az emberiséget. Mondj még egyet. Nem tudsz. Ha mi nem tesszük kellőképpen a dolgunkat, akkor itt PPH-sok, akkor ez az emberiség kipusztul veled együtt, meg velem együtt is. Oké? Okay. Ennyi. Tehát ezt az emberiséget egyféleképpen lehet megmenteni. Ha az emberek, az egyének elkezdenek tudatosodni. És elkezdik azt, hogy nem hagyják, hogy a hangulatukat lehúzzák, és maradnak jó hangulatba. Hát eleve már nagyon sok ember nem jó hangulatú, például itt Olaszországban. Hát régen, mikor jöttünk, ugye rendszeresen 2010-ig jöttünk ide évente egyszer-kétszer, és olyan hangosak voltak az olaszok, érted, hogy harsogtak, érted? Most mi magyarok itt 15-tel sokkal hangosabb vagyunk, mint bármilyen olasz, érted? Sokkal. Olyan csendesek az olaszok, meg vagyok lepődve. Covid alatt kikészítették őket teljesen. 2020-tól kikészítették őket. És a jó hangulatú olaszok, érted? Most csendes balgák. Sajnos. Szóval, lényeg az, hogy gondolkozz el, de ne sokat gondolkozz, mert az idő az ellened dolgozik. Tényleg. És ez ugye úgy van ezzel kapcsolatban, hogyha mi velünk találkoztál, akkor azért most találkoztál, mert neked most kell csatlakoznod. Ha nem csatlakozol most, akkor meglátod annak a negatív következményét, és ez nem átkozódom veled, nem egy félreértés, hanem tudom, hogy ez így működik. Tehát tudom, hogy miért most kellett neked ide megismerni engem, miért most kellett ezt a videót megnézned. És tudom azt, hogy mi lesz annak a következménye, hogyha valaki azt mondja,
hogy még gondolkodni akarok 22 évet. Oké? Okay. Jó? De vagy 22 napot, mindegy, teljesen mindegy. Jó? Tehát ez nem átverősdi. Itt azt akarjuk, hogy te ezen a terület, ezeken a területeken boldogulj. Ebben mi az átverősdi? Ha ebben valaki azt látja, hogy ebben van átverősdi, hogy te boldogulj ezen a 10 területen, akkor te nagyon hülye vagy, nem tudok más mondani. Akkor menj el, aztán jó lesz a fejed az izének, fatölykőnek, amin fát vágnak, semmi másnak, érted? Körülbelül. Mert ha fejű vagy. Jó? Tehát várunk szeretettel, jó? És neked is ez lenne a dolgod, hogy hozzásegítsd az embereket ahhoz, hogy tudjanak a jövőben. Nem kell neked tanítani őket, majd én tanítom, jó? Én ezt fölvállaltam, ezt a szerepet. Neked az lenne a dolgod majd, hogy te fejlődj, és segíts hozzájárulni más embereknek is, hogy fejlődjenek. Ennyi. Jó? És úgy van kialakítva az egész oktatási rendszerünk, hogy erre ez tökéletesen alkalmas. Jó? Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretettel várlak benneteket, visszaadom a szót a házigazdának, szeretlek benneteket, sziasztok! Köszönöm szépen! Szeretném megköszönni a vezetőnek, Szedlacsik Miklós mesterkócsnak ezt a rendkívül érdekes képzést. Hát ismét bebizonyosodott, hogy életem egyik legjobb döntése volt, amikor csatlakoztam a PPA-hoz. Ennek már most már több mint 10 éve, nem is 10 éve, hanem több mint 10 éve. Később Ibolya csatlakozott, mert előtte sokfele jártunk, és hát nem váltotta be a reményeket a többi hely, amit én nagyon lelkesen keresgéltem. És ugye a PPH-hoz úgy jutottunk el, hogy már nem kerestem semmit, hanem megmutatkozott az út, hogy mit kéne kipróbálni. És hát kíváncsi voltam, beregisztráltam, amit te is megtehetsz, ugye rengeteg lehetőség van a Facebookon is, és más médiákban, hogy regisztrálj a weboldalra, és megnéztem, hogy milyen képzéseket lehet itt kapni, meg van egy ilyen közösség Magyarországon, ettől nagyon lelkes lettem tőle, és 2 hét múlva tanuló lettem. Így kezdődött ez 10 éve. És azóta már rengeteg olyan pozitív dolgot kaptunk a tanuláson kívül, amire soha nem számítottam. Igaz, Ibolya? Így van. Na, megészített ki? Miket kaptunk? Miket kaptunk? Aha. Hát igen, ez valóban így van nekem is, hogy életem legjobb döntése volt, mert mielőtt ide csatlakoztunk, tényleg nagyon sok helyen voltunk, és én, mint már akkor feleség voltam, és legfőképpen én úgy gondolom, hogy ha már választunk egy párt magunknak, akkor avval szeretném leélni az életemet, és olyan életet szeretnék élni, ami boldog. És hát nekünk a párkapcsolatunkkal elég sok problémánk volt. Egyrészt, hogy nem tudtuk egymást kezelni, a másik pedig az, hogy hát igen, mi is beleestünk egy hitelbe, ami egészen elhúzódott addig, hogy sajnos már mindenünket ott végrehajtásra, végrehajtó kezébe került. És hát ez nagyon sok minden felgöngyölített a párkapcsolatunkba is, tehát az életünkbe, és az itteni tudás által, és Szedlacsik Miklós segítség által nekünk ezt is sikerült megoldani, a párkapcsolatot. Mellette pedig az a 10 életterület, ami ide ki volt vetítve, az igen, azt gondolnánk egyébként, hogy mint ahogy beszélt itt a mester, hogy mi végzünk iskolákat. Én is jártam iskolákba, és azt gondoljuk, hogy ott megtanulunk mindent, ami kell az élethez. Lehet, hogy egy jó szakmát megtanulunk, de hogy az ember és az élet hogy működik, azt nem tanuljuk meg. És valóban az is igaz, hogy ahhoz, hogy mi ezt el tudjuk sajátítani,
kevés hozzá a könyv, kevés az, hogy tényleg a YouTube-on hallgassunk embereket, akik talán ilyen pozitív dolgokat mondanak, de valóban kell hozzá az a rendszeresség, ami itt van nálunk. Tehát mi mindig foglalkozunk, minden héten szerdán, minden héten vasárnap vannak a képzések, és ezáltal mindig a új témakör, amik vannak, van 26 nagy témakör, és tehát mindig foglalkozunk, és megvan a folyamatos tanulás, a folyamatos fejlődés. Van miről beszélni. Van miről beszélni. Együtt is, közösen a tanulságokat levonni az életünkből. És ez mindig fönntartja a figyelmünket. Így van, így van. És valóban mind a mellett, hogy tanulunk, itt van lehetőségünk, hogy csapatot építsünk, és ezt is megtapasztaltam, hogy csapat nélkül valóban nem fogjuk tudni magunkat se fejlődni, se kilépni abból a mókuskerékből, ami én is voltam alkalmazotti létben, és valóban ott nem tudtam kezelni se a munkatársaimat, se a, tehát tényleg az a 10 életterület, ami itt van, nem tudtam úgy kezelni, hogy az jó legyen. És amikor az ember folyamatosan kapja az elnyomást, a negatív dolgokat, valóban lemegy a hangulatunk, és ott maradunk. És hogyha nincsen módszered hozzá, hogy gyere ki abból, akkor valóban egy befolyásolható emberré válunk, és soha nem fogjuk megtudni, mi az, hogy boldogság az életben. Úgyhogy, ha tetszett az előadás, és amit most hallottál, ha esetleg most néztél először képzés előadást, egy első részt, akkor a YouTube-on fönt van több mint 1000, abból tudsz nézni, hogyha akarsz. De hogyha már jobban érdekel, megerősödött benned a szándék, keresel magadnak egy PPH szervezőt, Facebookon fönn vagyunk, a többi médiában is fönn vagyunk, segíteni fog neked, hogy kell tanulóvá válni. Ugye elhangzott, hogy nem is hangzott még el. Az első hónapban a képzés az 19.700 forint, az olyan 660 forintra jön ki óránként, és második hónaptól még kevesebb, 12.500 forintért tudsz tanulni. És ha megteheted, próbáld ki 3 hónapra, az 44.700 forintba kerül most, ami olyan 600.000 forintos képzési összegnek megfelelő most a 3 hónap akcióban. Körülbelül 3 hónap alatt meg tudod sejteni, hogy miket lehet itt tanulni. Nekem kicsit több kellett, én úgy emlékszem, hogy fél év után kezdtem rájönni, hogy megfogtam az Isten lábát. Ez nekem nagyon tetszett akkor, és nagyon lelkes voltam tőle. És hát én ugye, itt most beszélgettünk a vezetőkkel kint Olaszországban, hogy én úgy jöttem ide tanulni, hogy arról volt tudomásom, hogy szerdán és vasárnap vannak képzések. Én ezért jöttem. Ami utána történt, és ami azóta az életünkben megváltozott, az meg a habatortán. Mert tényleg mondom, van egy weboldal, lehet tanulni, csak úgy utána hallottam, hogy vannak szemináriumok, hát menjünk el és nézzünk széjjel. Hát mit lehet még csinálni? Lehet szervezni, bekapcsolódhatok a szervezésbe. Igen, hogy kell csinálni? Le van írva minden a weboldalon. Hát kezdjük el. És abból lett az, hogy most itt vagyunk, ahol vagyunk. És hát ez egy fantasztikus dolog. Talán beszélni róla itt szavakban, hiába is akarná az ember átadni, ezt át kell élni, ki kell próbálni. Mi a jó ebben? Mindegy hány éves vagy, mindegy, hogy nő vagy férfi, mindegy honnan indulsz, elkezded, és ha akarod, meg tudod csinálni. Tehát nem úgy, mint egy másik munkahelyen oda mentél, azt ott maradtál. Te ott leszel mindig abban a sarokban, és ott fogod mit tudom, valamit gyártani egész életedben, mert te nem voltál vezető soha. Itt van lehetőség arra, hogy képezd magad, és segíteni is fognak benne. Én is azt mondom, hogy valóban gyere és próbáld meg. Teljesen mindegy, hogy alkalmazotti létben dolgozol, mert úgy van összerakva ez az egész, hogy szerdán, vasárnap vannak a képzések. Ha nem tudod meghallgatni éppen akkor nap élőben, akkor meg tudod hallgatni felvételről, mert a weboldalon mindig fönt van felvételről. Jegyzet van, jegyzet készül, tehát semmiről nem maradsz le. Én azt mondom, hogy gyere és próbáld ki, és vágy tanulóvá, mert gondolkozz el, hogy tényleg valóban merre tart ez a világ.
sok jó nem lesz belőle. És ha nem fejlődünk lelkileg, nem erősödünk, akkor nagyon rossz világ vár ránk. Én ezt tapasztalom, mert tényleg valóban ebben a tudással, ebben a mai világban járni kellni, csodálatos, mert mint a párom elmondta, hogy itt lehet megalapozni egy anyagi biztonságot, de egy olyan erős biztonságot, ami itt belül van, és én is nagyon sok félelemmel éltem, de mivel megvannak rá módszerek, hogy ha bármi probléma van az életünkben, hogy kezeljem, és ezek a félelmek egyre jobban kiíródnak, tehát ezek a gátak megszűnnek, így csodálatos élni. Nem fognak rád hatni a világban azok a problémák, amik vannak, mert megerősödsz belülről. És szerintem ennél fontosabb a mai világban, higgyétek el, hogy nincsen. Nagyon-nagyon fontos az, hogy tudjuk, mi az, hogy ember és életismeret. 26 nagy témakörünk van, ebben mind arról szól, ami az életünkhöz kell. Úgyhogy gyertek, próbáljátok meg. Budapesten van az irodánk, el lehet jönni személyesen, meghallgatni, találkozni Szedlacsik Miklóssal, és el tudjátok dönteni, hogy szeretnétek-e, fontos ez nektek. Ne húzzátok tényleg az időt, ahogy mondta is a mester, mert az idő telik, de jobb nem lesz az életed, hogyha nem lesznek meg a megfelelő módszerei, tudásod ahhoz, hogy tudj egy jobb életet teremteni magadnak. Mert hogyha mi megerősödünk, én szoktam mondani, hogy ez a tudás, amit van, ez egy hatalmas hatalom a kezünkbe. És gondoljátok el, hogyha nagyon sokan leszünk, akkor mindenkinek meg lesz ez a hatalom, és egy jó világot tudunk létrehozni. Ennél fontosabb nincsen. Amennyiben szimpatikusnak tűnik számodra az ajánlatunk, akkor most dönt el, hogy tanulóvá válsz, és jelentkezz a képzésünkre. A Szimulatten Egészségkocs 2 képzésünk lesz, amelyen, ha szeretnél részt venni, várunk szeretettel. Úgy látod, hogy nem érdekel az ajánlatunk, örülünk, hogy részt vettél, megtiszteltél minket, és akkor elköszönünk tőled. Most pedig 30 perc szünet következik. Köszönjük szépen!